Ha a tetőd így néz ki, ezt látnod kell. Ezen a Rákóczi-falvi családi házon egy erősen szennyezett mohástető felület tisztítását és festését végeztük el. A felületen jelentős lerakódások voltak, amelyek már jól láthatóan rontották az összképet, és hosszabb távon a tető állapotára is hatással lehettek volna. A munkát alapos tisztítással kezdtük. A nyomást minden esetben az adott cseréphez állítjuk be, hogy hatékony legyen, ugyanakkor ne károsítsa a felületet. A tetőn található napelemeket lemaszkoltuk, hogy a festés során ne kerüljön rájuk festék. A sérült és esztétikailag hibás cserepeket cseréltük, hogy egységes alapfelületet kapjunk. A korábbi fűtési rendszer kivezető csövét eltávolítottuk, valamint az oromdeszka lemezborítását is újra rögzítettük, hogy a tető minden részlete rendezett legyen. Ezután következett a festék előkészítése, majd a felhordás. A bevonatot minden esetben 2 rétegben visszük fel, a tartós és egyenletes fedés érdekében. A megrendelő kérésére a kéményt is bevontuk, így a tető egységes megjelenést kapott. A végeredmény magáért beszél. Ha ön is szeretné megújítani tetőjét, akár az eredeti színében, akár új megjelenéssel, keressen minket bizalommal.